írok egy mesét magamnak. Az én mesém gyerekekről fog szólni. Gyerekekről, akik bújlocskáznak. Na szóval, nyár van, jó meleg, nagyon meleg. Unom már a hétfejű sátrányról szóló meséket. Én meg tudnám ölni, le tudnám vágni mind a 7 fejét. 3, 4, 5, 6, Az égig érő fára is fel tudok mászni. 7, 8, 9, 10. Aki bújt, aki nem megyek. Na ő Ricsi, kicsit kövér és buta. Szegény Ricsinek még apukája sincsen. De akkor lesz egy mese róla. Megmutatom neki, örülni fog. Jaj, de jó mesét írni, bármit megtehetek. Csiga-biga, gyere! Ricsit néha úgy sajnálom, mert a többi gyerek nem barátkozik vele. Ricsi egy kicsit gonosz, ezért kell egy bácsi, aki megbünteti. A felesége nem szereti, ha lustálkodik. Ezért az öreg a kapu előtt alszik. Azt álmodja, hogy ágyban van. Ezen a napon az öreg elhatározza, hogy megleckézteti a gyereket. Na megállj, te haszontalan, megtanítalak én a becsületre. Hallod-e te, Ricsi? Nem tudod hány óra? Az én órám megállt. Most pontosan 5 perc múlva 2 óra. Ricsi szereti a pénzt, és a fagyit is. Olyan fagyi kellene neki, ami soha nem fogy el. Lyukas a zsebem, elejtettem valami pénzt, nem láttad? Nem láttam, Nem járt erre senki? nem láttam. Ricsi mellé kellene egy újabb szereplő. Egy szép, hosszúajú szőkelány. Kata. Most figyeljetek! Az öreg ebben a pillanatban találja ki, hogy hogyan fog elbánni a gyerekkel. Kata! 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 Őt most nem látjuk, mert elbújtottam a kutyaolba. Kata! Kata! Kata inkább az Kata! apukájára fog hasonlítani, mikor nagy lesz. Kata! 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 Anyukája hisztérikus. Sír. Nézd meg Béláéknál. Béláiknál, hogy nézzem meg Béláiknál? Ott vannak a temetésen, nem ott voltak? De előttük eljöttek, Nem Pista. jöttek el, ott volt Béla, ott itta a pálinkát. A felnőttek ilyenek. Kata! Sokszor félnek. Kata! Félnek, mert nincs pénz. Félnek, hogy baja lesz a gyereküknek. Félnek, hogy nem lesz munkahelyük. Mindig megijednek. Rettegnek. Kata! Azért kellett menjünk el. Azért kellett menjünk a temetésre. Azért, hogy tudjál inni a torban. Nem Mert azért mentünk, azért egyfolytában mentünk, csak mert az meghaltad a italon jár az másik eszed. szerencsétlen, te ne Egyfolytában, idegesíts, te ezért olyan kellett hátszálót kapsz elmennünk. egyet, Ó, menj, keresd meg! hagyjál már, Pista! Jól összekuszáltam a szálakat. Ogi,
Mielőtt még nagyobb bajt csinálok, megmutatom, hová bújtattam el. Hé! Ez nem a leánka itt, te! Kata! Kata! Most azonnal, gyerek jönna! Kicsik Gyerek apám! jönna! Kicsik. Most azonnal, nem szégyeled magad, te, az egész faluba keresünk. Mit csináltok ti? Ez volt az utolsó bújóska, megértetted? Ez nem lehet! Nincs ki, húzd fel! Húzd fel! Húzd fel! Húzd fel! Kata szomorú, mert a szülei megszitták. Kellene neki valami ajándékot adni. Találjon valamit a földön. Azokat a meséket szeretem, ahol van valami csoda. Az én mesémben is lesz. A szomszéd bácsi csodát hazudik. Tudod, amikor annyi idős voltam, mint te most, én is ilyen kövér voltam. A falu minden gyermek engem csúfolt. Akkor kaptam a nagyapámtól ezt a csodatevőkövet. Ez a kő csodákra képes, elhiszed? Há, nem tudom. Csak így ütött hozzá a térdedhez, és bármire gondolsz, bármit óhajtasz, minden sikerül. Láttam, hogy nem tudsz fütyölni, én se tudok. Nézd meg! De ha ezt a követ így ütöm a térdemhez, és nagyon-nagyon koncentrálok, akkor sikerül. Próbáld meg! Csókolom. Szervusz, angyalom! Hogy vagy? Köszönöm, Jós maga. Hol találtad a malacot? Én az utcán. Hát az enyém, fiam. A szomszéd asszony elvettük a Azt tegnap. mondták, ha a faluban még Faluban ilyen még malac 3 nincs. van, fiam, 3. De én nem engedem. De igen, De nem, mert ez az enyém. csak ide, nekem az enyém. Tessék, megmondom én édesapádnak. Nem hagyom Katát sokáig szomorkodni. Meglátja az édesapját, és utána szalad. Elmeséli neki a történteket. Az édesapja azt mondja, ne szomorkodj, nagylány, és kitalál egy játékot, amivel megvigasztalja. Hát mit csinálsz, Ricsi? Fütyülni tanulok. Fütyölni tanulsz? Hát nem úgy kell, azt lássam. Ne. Csak a 2 ujjadat, ezt a 2-t, így. Figyelj. Na. Nem jó. Ennél még Kata is jobban fütyöl, ugye Kata? Igen. Na nézd csak meg. Na. Próbáld meg. Nem jó ez így, Ricsi. Na figyelj ide. Gyere Kata, ülj ide, nem ocskold össze magad. Na figyelj, Ricsi. Van egy titok. Hogyha homokot teszel a nyelvedre, ide, akkor egyből fogsz tudni fütyölni. Komolyan. Kipróbálod? Ki? Tényleg? Meg. Na nézd meg. Egy kicsit a nyelved hegyére. Úgy, tedd a nyelved hegyére. Na most. Na. Alakul, ugye, Kata? Igen. Na még egyet.
Azaz, na, alakul, Azaz, ugye? kicsi. Nem baj, nem tudsz úgy fütyölni, mint Kata, de hát, ha gyorsabb vagy, mint ő. Tudsz futni? Tudok. Tudsz? Szeretsz is? Igen. Igen? Szerinted gyorsabb vagy, mint Kata? Igen. Kipróbáljuk? Én mindjárt lefutok. Hát mennyi futsz? Adok 5 lejt, mi? Jó lesz? Nem lehetne 10. Milyen 10? 5 le és kész, jó? Jó. Megegyeztünk? Ez az, jó. Na, itt lesz a start. Hogy, Kata, te maradj ott. Te gyere ide. Itt a start. Hogy? Mindegy, kapsz 3 méter előnyt. Gyere ide. Ekkora legyen a táv. Hogy? Legyen 2 utca. Az nem is kevés, nem is sok. Arra vigyázz, hogy a kanyar mindig vedd nem menj ki a szélére, jó? Csak ott jó szűkös, hamar befordulsz, jó? Végig hallottam, Felkészülni? 3, 2, 1, start! Hajrá, Kata! Ne hagyd magad! Kata! Ne hagyd magad! Nem kerülhet el! Oh! Kata! Szobra! Azaz, Kata! Húzzál bele! Azaz! Nyomjad, Kata! Ezt a mesét úgy írom meg, hogy a végén Ricsi győzzön. Segítem neki. Azt akarom, hogy történjen valami Katával. Mi a baj? Amikor nem tudom, mi lett, nagyon-nagyon fáj. Hol? Hasam. Úgy, jó? Nem baj, hazamegy. Most ezért nem így szomorú. Hallod, Kata? Bárkivel megtörténik, hallod? Nem, most ott. Itt a vége, fuss el vele. A végén még fütyölni is megtanulsz. És az lesz a mesén kívüli csoda.